róla? Inkább elmondom a következőt. Jó, rendben. A Marcival, Marci csinált egy videót a Walker Sistersnek, ami után igazából megmutatta, tetszett, és valahogy eldöntöttük, hogy kéne még ilyen videókat csinálni, amik élőben vannak, és egy snittesek, azt is nagyjából akkor megbeszéltük, és hogy nagyjából ezzel kezdődött az egész. A színművészetiről verbuvált, kamerás, világosító, stb. Ügyes fiatalok. 2010 szerintem télen volt. Hát most van 2012. És a Volko azt mondja, márciusban készült, nem? Nem, márciusban készült a kezdetfiai. És előtte még márciusban csináltuk a kezdetfiait, és még emlékszem, hogy hideg volt, tehát vagy januárban, vagy 2010 telén találtuk ki, akkor csinálta Marci ezt a videót. Ennek a dolognak az eszenciája az, hogy élő zenei videóklippeket látunk, amiben ugyanannyira fontos a kép, a zene, és ez a pillanatnak a hitelessége. Egyrészt éreztem benne a közösségteremtő erőt, ami úgy tűnik, hogy létre is jött ez a Kodály Method közösség, és egyre bővül. Másrészt pedig engem producerként mindig az olyan dolgok érdekeltek, hogy magas kultúrát hogyan lehet nagyon sok emberhez elvinni. Most már kb. 300 000 kattintásunk van, tehát annyian látták összesen a videóinkat, ami kb. 3-szor annyi, mint az összes magyar játékfilmnek a nézőszáma a tavalyi évben. Szóval ez valami, ami működik. Sokkal messzebb el lehet érni ilyen alternatívabb projektekkel, mint szabványos játékfilmekkel. Mindig azt kérdezik, hogy mi a célja ennek a projektnek, és nincs másik célja, csak az, hogy szeretjük csinálni, és tulajdonképpen létrehozunk valamit, ami hozzátesz a kultúrához esetleg, és szeretjük azt a dolgot, amit csinálunk. A keleti blokkos, ez egy óriási teljesítménynek tartom, művészileg is, gyártásilag is, de valahogy mi is úgy érezzük, hogy ennyiben Kodályhoz biztosan köthető, hogy mi is egy ilyen alternatív zenei gyűjtést csinálunk. Ez tulajdonképpen egy zenei tabló, amit látsz ezen a nagyon natúr felületen, ami a Kodály Method. Ez egy brand name alapvetően. A Marcinak eszébe jutott, igazából mindenkinek tetszett. Olyan, mint az Esti Kornél zenekar, egyszerűen csak jól hangzik. Nagyon különleges és exkluzív dokumentum lesz a Kodály Method arról, hogy milyen volt a 2010-es években élni és zenélni Magyarországon.